Nem tudom, mi fogok itt gyékén, de ez köcsökség. Hogy az emberektől elveszik a gyerekeiket, sem munkahely, semmi, a hivatalban sem munka, semmi. 10 nap múlva, hát mi ki van? Ottan Gyula Miska. Gyula Miska van ottan, az az egy ember, aki csinálja a dolgokat, közmunkásokat miért nem vesznek fel? Lehetne felmenni, itt a közelben és mindenki, vállalkozóknak almametszés, vagy fametszés, vagy nem tudom mit hívják, meg mindent lehetne csinálni, vállalkozóknak elmenni, és csinálni a dolgukat. És megkapnák ugyanúgy azt a kis pénzt. Mindenki itten a jégkíjeket, vagy akárkiket elvitetni Hajdúszoboszlóval, nem tudom hova dolgoztatni. Nem lehet itt a közelben teremteni egy olyan munkát? Mondd el németben mennyit kaptál. Németországban 75 eurót kaptam. Egy hónapra. Egy hónapra. Ha éjjel nem tudnak számolni, számoljanak ki 35 eurót egy napra. Mennyi jön ki? Mennyi jön ki? 35 euróból. 100? Mi? Kifizetek? 80 eurót! 80 eurót kifizetek! Kifizetek akkor! A gázszámlára, a vízszámlára, marad nekem 35 euró! Mert megittam a sört is. Akkor mi van? Mi marad nekem? Egy dohány 3 euró 75 cent minimum. A legrosszabb, amitől meghal az ember, olyan kölgés kapja el. A másik 1270. Úgy mondom, hogy 3, 6, 9, 12 euró, 15 euró. A jobb minőségű. A másik meg 32 euró 500 forint. Dáci Dániel, Isten áldja! Te majd te sem. Na elég volt!